A Műegyetem közel másfél évszázada foglalkozik tanárok képzésével és továbbképzésével. Egyetemünk a közoktatási vezetőképzés elismert országos intézményévé vált az elmúlt 2 évtizedben. Ebben az időszakban 20 000 hallgató szerzett korszerű vezetési ismereteket és kapott a szakirányú továbbképzés keretében közoktatás vezetői diplomát. Meggyőződésünk, hogy a magyar iskolarendszer egyik erőssége a vezetési kultúra. Ennek képzési programjainak korszerűsítésén folyamatosan dolgozunk. Ezért is alakítottuk ki azok számára, akik már közoktatásvezetői tapasztalatokkal rendelkeznek, készek és érdeklődnek a vezetési ismeretek megújítására, azt a mesterkurzusunkat, amely a közoktatási vezetői képzésre építve a szakirányú továbbképzés keretén belül biztosít egy újabb diplomát. A képzés korszerű feltételeit a BME Tanárképző Központ biztosítja. Intézményünk a legkorszerűbb tanulási kereteket biztosítja, kiváló oktatókkal, trénerekkel és elektronikus tanulási keretrendszerrel segíti a hallgatókat. Képzésünk lényeges sajátossága a tréning, amely lehetővé teszi a tapasztalatok egymás között történő megismerését. Az elméletigényes és gyakorlatorientált képzéseink a vezetői tevékenység alapelemein túl speciális ismereteket is szolgáltatnak, optimalizálják a vezetői tevékenységet. A pedagógus továbbképzés keretén belül a képzés sikerrel elvégzők közoktatási mester kurzusról szakirányú továbbképzési diplomát kapnak.